Sziasztok, én Sonic vagyok, és ez itt egy újabb PD2-es videó, méghozzá egy cook-off. Ami ennek a pályának a lényege, hogy főzzünk drogot, metet. És egy kis házba leszünk, és abba kell metet főzni. Na nézzük! Remélem tetszenek a videók, amennyiben igen, remélem lájkoljátok őket. Milyen magnumon van, gyerekek. Na, jó van, nem játszunk ilyet. Olyan jó ez a fegyó, de hát hiába, ha egyszer csúnyán néz ki. Nem tudom megkapcsolni. Na igen. Ezt hívják úgy, hogy mindjárt. Mivel nekem a legjobban fel vannak fejlesztve, így rá tudom rakni az ablakra is, és ez így nagyon pontos. Be lehet dobozolni az ablakokat, de aki játszik vele, az biztos tudja. Itt ebbe kell főzni, a bácsi, aki a neten nézi, hogy mi kell hozzá, az tök okos lehet, mondom még egyszer, a neten nézi. Merről jönnek? Merről jönnek ezek, srácok? Nem erről. Nem erről. Nem már. Hoppá. Megint hátulról jönnek. Ugye ez nagyon szar, hogy hátulról jönnek, de hát ha nincs jobb. Hát ez így nagyon gáz, de erről jöjjenek már, én erről akarok lőni. Igen, ezzel az a baj, hogy annyira eszi a golyót, hogy el se lehet képzelni. Jó, tárazunk egyet, mert ez is fél óra. Az előző videó óta annyi történt, hogy fejlődtem pár szintet, méghozzá most, ha jól tudom, 82-3-as vagyok. Nem akarok hazudni, valahol biztos meg lehet nézni. Nem tudom, mindjárt majd megnézzük a menübe. Nem tudom, hogy tetszett a Minecraft Hardcore sorozatom első része, remélem tetszett, amennyiben igen, lájkoltátok, remélem. És akkor mindjárt jönnek. Itt tök jó játék amúgy. Jönnek, lősz, alól haldoklanak. Nem baj az, én nem. Az a lényeg megvan. Hoppá. Hoppá, srácok, tölteni kéne, nem gondoljátok? Tehát látjátok, a videó, nem a videó minősége a rossz, hanem a metnek a füstje. Ilyen szar minőségű. Smoke, gránátok is szépen hozzák azért a formájukat. Le is főztük az első metet, vagy a másodikat, nem az elsőt, természetesen az elsőt, miért is nem a másodikat, már az elsőt főztük le, és szerintem én mindjárt fogok egyet tárazni. Igen, itt spórolni kell ezen a pályán a golyóval, mert hát nem a legjobb, hogy azt hiszem most összesen 4 zsák a móbegünk van. Nálam van még 2.
srácnál van még egy, meg most rakott le egyet oda. Azt hiszem másodlagosban pedig snipert hoztam, shotgunt hoztam. Mivel nekem olyan perkem van, ami úgy regenerálódik, hogyha ölök. Tehát ennyiben jó. Rengetegféle elnemi van. Van a Cloaker, ami ilyen ninja-szerű, ami rádugrik akkor is, ha nem vagy a közelébe. A Taser, ami 8 kilométerről lesokkol. Mit hoztam? Ja? Magnum. Annyira nem tetszik ez a kis puska, de amúgy meg jó. Hoppá. Ne haragudjatok, srácok, annyira szeretem az ilyen fegyvereket, amit csak így lőni kell. Sajnos fogy a golyó is. Tehát ebbe ez a hátrány. És nem értem, hogy miért nem töltődik az életem. És tényleg nem értem, srácok, hogy miért nem. Ja igen, és be tudnak mászni az ablakokon, ami még jobb móka. Kíváncsi vagyok, melyik perk van most bent. Remélem nem a rossz perk. Jó, nem kell kötözködni, tudom, hogy egyet se találtam el. Jó, ezt hanyagoljuk szerintem. Úgy vasárnap este tök jó velük játszani. Hát igen, a dózerek, amik ott vannak, ugye ott voltak, azoknak rengeteg életük van, és nehéz kinyírni őket, és elég viszonylag nagyot sebeznek. Kéne HP, srácok. Hoppá, mi lő? Igen, itt van, gránátos cucc. Igen, ezt meg ki is ürítettük. Remélem láttátok milyen gyorsan. Remélem nem leszek ilyen kis pisztolyos terminátor, mert nagy fegyóba se ártana már cucc. De ebbe se sok volt. De jó. Ott is egy bulldozer. Itt is egy ember. Amúgy ennek a pályának az a lényege, hogy lefőzzük a metet, ami itt van lent.
A hozzávalók azok a pályán vannak eldugva, itt-ott. És a bény, ha jól ejtem, ha nem, akkor majd leírjátok, hogy kell. És az mondja nekünk, hogy mit kell belerakni, de folyton téved, mivel a netről olvassa a szöveget. Amúgy a skillek segítségével tudunk nagyobb páncélt lerakni, vagyis magunkra venni, ami még ellenállóbbá tesz minket. Hoppá. Ez nem így terveztem, srácok. Lőszerért akartam kijönni. Hát most is remekelek, srácok, de amúgy nem így szoktam játszani, egy kicsit jobban. Igen, és én rengetegféle gránát van molotov koktél, kártya, ugyanígy ütőfegyver is rengeteg van. Hoppá! Igen, a sniperök elég idegesítőek tudnak lenni mindegyik pályán. Igen, ez volt a Cloaker. Itt össze is esett. Még fütyülni se hallottam, pedig szokott így sípolni. Én is nem láttam, hogy mi ütöttlek itt. Remélem, ti se láttok ilyenkor semmit, nem csak én szívok. Ezen a shieldes ez nem nagy kunst legyőzni, annyi, hogy elmész jobbra, aztán balra, tehát hogy megpróbáljon megfordulni. Hoppá, elfelejtettem, hogy nem az izé van bent. Igen, ott a Cloaker, amit előbb mondtam. Igen, még egy. És nem értem, hogy miért nincs hangjuk.
Igen, ott a rendőrkapitány és ez a Winter Captain. Igen, tényleg csinálhatnánk tovább, de a videó az ilyen 15 perces körül rakom fel, mert hogy sok idő, kettő meg, hogy mindenféle szarságot kell vele csinálni. Ez a videó ennyi lett volna, még elosztja a szinteket, látjátok, hogy én már ilyen 1 millió körül kapok, és nyitunk még egy kártyát, és utána választjuk a következő pályát. Amennyibe tetszett a videó, lájkoljátok, iratkozzatok fel, sziasztok, én Sonic voltam.